Brett Westnek hívnak, és a noni jótékony hatásait kutató részleg igazgatója vagyok. A West családban a Tahitian Noni Juice igen nagy népszerűségnek örvend. A feleségem, a gyermekeim és jómagam is fogyasztom a juice-t. Nagy család vagyunk, így sok fogy belőle, mert nagyon szeretjük. Ez a legfontosabb dolog, amit az egészség és az általános jó közérzet érdekében a hűtőnkben tartunk. 1997-ben kezdtem tanulmányozni a noni növényt, vagyis a kutatásaimat több mint 11 éve folytatom, ami hihetetlen élmény. Fontos leszögezni, hogy a Tahitian Noni Juice jó termék. A Tahitian Noni Juice egyik fő jótékony hatása, ami miatt oly sokan tapasztalnak igen széles skálán mozgó pozitív hatást az egészségükben, az antioxidáns tulajdonsága. Sok ember ismeri az antioxidánsokat, és tudja, hogy ezek mit tehetnek a szervezetükért. Tulajdonképpen sokan hallottak már antioxidáns tulajdonságokkal rendelkező termékekről. Azonban nem mindegyik termék hatását bizonyították embereken. Ez a kutatás laboratóriumban in vitro történt, ami kémiai reakciókat jelent. Segítségükkel meg lehet tudni, hogy milyen potenciális hatásai lehetnek egy-egy antioxidáns alkotórésznek. Ezek a vizsgálatok azonban nem mindig veszik figyelembe, milyen valódi hatással van az alkotókra a húsvér emberek esetén meglévő emésztés, anyagcsere és a szervezetben történő felszívódási folyamatok. Fontos megjegyeznem, hogy a Tahitian Noni Juice-t valódi embereken és valós életkörülmények között tanulmányoztuk remek eredménnyel. Jelentős antioxidáns aktivitással rendelkezik. A Tahitian Noni Juice antioxidáns tulajdonságait erős dohányosokon, sportolókon és átlagembereken is tanulmányoztuk. Az antioxidáns hatás mindegyiküknél nagyon jelentős volt. Ezekben a humán kísérletekben nem csak a Tahitian Noni Juice fogyasztása előtti és utáni antioxidáns szintet mértük, hanem a juice aktivitását összehasonlítottuk más ismert gyümölcslevekkel is, mint például a narancslé, a földdíszeder, a szőlő és a fekete áfonyalé. Ezek a tanulmányok megmutatják a Tahitian Noni Juice hatékonyságát, és összemérhetővé teszik a többi ismert antioxidánssal. Jobb, hatékonyabb, hasznos ön számára jó oka van arra, hogy igya a juice-t. Bizonyos mennyiségű szabad gyökkel minden nap találkozunk, erre jön még a dohányzás, a kemény edzések, a környezeti szennyező anyagok, az étkezés, a szervezet anyagcsere helyzete, melyek mind meg tudják növelni a szervezetben található szabad gyök mennyiségét, ami idővel problémákhoz vezethet. Bizonyos mennyiségű szabad gyök a szervezetben normális és természetes. A szervezetünk képes kordában tartani ezeket. Amikor azonban további szennyezőanyag kerül bevitelre, dohányzik, keményen edz, valamilyen egészségügyi nehézséggel szembesül, illetve egyéb megterhelés következtében óriási mértékben megnövekedhet a szabad gyökök száma. Ezzel együtt csökken a szervezet képessége arra, hogy a szabadgyökök számát és koncentrációját a vérben kontrollálja. Így oxidatív stressz alá kerül, ami további problémákhoz vezet. Ezért is szerettük volna tanulmányozni a Tahitian Noni Juice-t az erős dohányosoknál. Tudva lévő, hogy a dohányzás oxidatív stresszhez vezethet. A Tahitian Noni erős dohányosokra irányuló klinikai vizsgálata a placebo kontrollált 2-s klinikai teszt folyamatát követi. Ebben a tanulmányban az embereket arra kérték, hogy vagy a Tahitian Noni Juice-t, vagy a placebót fogyasszák, ami szőlő és fekete áfonya levet tartalmazott. Azokat, akik részt vettek a kísérletben, arra kérték, hogy vagy a placebóból, vagy a Tahitian Noni Juice-ból fogyasszanak 30 vagy 60 millilitert naponta, 1 hónapon keresztül. A kísérlet kezdetén vért vettek tőlük, és megmérték a szabadgyök szintjüket. Aztán 1 hónap múlva ismét vért vettek tőlük, és ismét megmérték a szabadgyök szintjüket. Megfigyeltük, hogy jelentősen csökkent a szabadgyök szint a Tahitian Noni Juice fogyasztók vérében. Ugyanezt a hatást nem láttuk a placebo csoportnál, a Tahitian Noni Juice csoportnál azonban igen jelentős volt a csökkenés. A placebo csoporthoz képest 32%-os szabadgyök szint csökkenést tapasztaltunk. Ez igen figyelemre méltó eredmény, különösen ha figyelembe vesszük, hogy ők továbbra is erősen dohányoztak. Komoly antioxidáns aktivitást mutat. Mindez pedig nem a laborok kémcsőiben végbement kémiai reakciók eredménye. Ez a valódi hatás. Megvizsgáltuk a Tahitian Noni Juice antioxidáns hatását a sportolókban is. Azt tapasztaltuk, hogy javított az állóképességükön.
testükön is. Ez a juice antioxidáns hatásának köszönhető. A vizsgálat során észleltük, hogy sokkal aktívabb, mint a földi szederlé. Gyakran megkérdezik, hogy a Tahitian noni juice mennyiben hasonlít más gyümölcslevekhez. Eddig elmagyaráztam, hogy mennyiben hasonlít a hatás a szőlőhöz és a fekete áfonyaléhez. Egészséges embereknél klinikai vizsgálatokat folytattunk, és összehasonlítottuk a Tahitian noni juice-t a narancslével. Megint a véráramban és vértől elkülönült vörös vérsejtekben vizsgáltuk a Tahitian noni juice hatását. Azt tapasztaltuk, hogy a Tahitian noni juice jelentős antioxidáns hatással bír, amikor pedig elkülönítettük a vérre és a vörös vérsejtekre kifejtett antioxidáns hatást, akkor azt tapasztaltuk, hogy a Tahitian noni juice hatása sokkal jelentősebb, mint a narancsjuicé. Teljesen átlagos embereknél egy másik kísérletet is elvégeztünk a Tahitian noni juice-zal, hogy megvizsgáljuk az antioxidáns hatást és az immunrendszer támogatását. Ez a vizsgálat 2 dologra mutatott rá. Először is az úgynevezett malondialdehid, vagy rövidítve az MDA csökkent ezekben az emberekben. Átlagos emberekben átlagos kitettség mellett, mint légszennyezettség, illetve táplálkozás mellett azt láttuk, hogy a Tahitian noni juice csökkentette az MDA szintet a vér áramukban. Az MDA az oxidatív stressz mutatója, ez pedig csökkent, vagyis csökkent az oxidatív stressz a szervezetükben. Ugyanakkor azt vettük észre, hogy a vérben található immunsejtek közötti egyes kémiai hírvívők száma is megnőtt, ami azt bizonyítja, hogy jótékony hatással volt az immunrendszerre és az egészséges immunaktivitás megőrzésére. Nos tehát, miről tanúskodnak ezek az eredmények? Először is arról, hogy a Tahitian noni juice jó. Másodszor pedig megmutatják, hogy a Tahitian noni juice nem csak laboratóriumi körülmények között, hanem valódi embereknél, valódi életkörülmények között is hatásos. Jót tesz az egészségének, és a juice fogyasztása jót tesz az általános egészségének, nem csak hosszú, hanem rövid távon is.